Óriási szeretettel üdvözlök újra minden kedves nézőt a legújabb Piramis a srác videóban. Ma újra szellemeskedni fogok kicsit, vagyis a szellemidézés egy olyan módozatát veszem górcső alá, amit leginkább csak a filmekben láthatunk, ettől függetlenül létező és valóságos. A történetek alapján fel is tehetjük rögtön a kérdést, hogy tényleg veszélyes az ójatábla? A legtöbb paranormális kutató nem tanácsolja az ójatábla alkalmi használatát sem, ami azt sugallja, hogy egy ismeretlen erőt nem célszerű még kíváncsiságból sem bolygatni. A vallásos hívők egyenesen a démonok átjáró eszközének tekintik, míg a szkeptikusok egyértelműen elutasítják a természet feléttit és manipulációnak, átverésnek gondolják a használatát. Dale Kaczmarek szellemkutató, a Szellemkutató Társaság munkatársa azt állítja, hogy maga a tábla önmagában nem veszélyes, azonban a kommunikációs forma, amellyel sokan kapcsolatot kívánnak létesíteni a túlvilággal, az már igen. Leggyakrabban azok a szellemek lépnek kapcsolatba az óján keresztül, akik az alsó asztrális síkon laknak. Ezek a szellemek gyakran nagyon össze vannak zavarodva, és erőszakos vagy hirtelen halált hallhattak, például gyilkosság áldozatai voltak, vagy éppen öngyilkosságot követtek el. Ezért nagyon sok erőszakos, negatív és potenciálisan veszélyes körülmény van jelen a tábla használói körül. Egyébként így vélekedik Kaczmarek is. Gyakran előfordul például, hogy több szellem is megpróbál egyszerre átjönni a mi síkunkra, de az igazi veszély abban rejlik, ha fizikai bizonyítékot kérnek a szellemidézésben résztvevők a létezésükről, például ha valóban szellem vagy, akkor orsd el a lámpát, vagy mozgasd meg azt a tárgyat, stb. És ezzel a kéréssel egész egyszerűen a tábla segítségével valóban ajtót lehet nyitni egy másik síkba, aminek következtében ezek az entitások át is lépnek ezen a kapun. Azzal pedig, hogy belépnek a fizikai világba, a problémák nemhogy felmerülhetnek, hanem szinte minden alkalommal felismerülnek. A vallási felekezetekhez tartozó emberek nem tanácsolják az ójatábla használatát, mert a szellemek vagy démonok önkényesen megszállhatják a szellemidézésben résztvevőket, amire már nem egy példa volt a történelem során. Magyarázatuk is elfogadható, mely szerint az ójatábla használata nem alkalmas az elhunyt szeretteinkkel való kapcsolatfelvételre, csupán csak a véletlenszerűen megjelenő gonosz, eltávozott lelkek, démonok, ördögi entitások találkozására. Azzal még ők is tisztában vannak, hogy a tábla egy eszköz arra, hogy a két világ között átjáró nyíljon, ami semmi esetre sem lehet pozitív végkifejlet a használói számára. De mi van akkor, ha az ója egyáltalán nem kapcsolódik egyetlen szellemhez sem? Mi van akkor, ha csak a saját tudatalattinkhoz fér hozzá, és csak a bennünk lévő félelmeket és borzalmakat jeleníti meg? Egyesek úgy vélik, hogy az ója az azt használó emberek lelkiállapotát tükrözi vissza, még ha csak tudatalatti szinten is, de akkor is belőlük fakad. Ha megijedsz, ideges vagy arra számítasz, hogy valami negatív dolog fog történni, akkor az nagyon valószínű, hogy meg is fog történni egy ilyen alkalommal, ami már inkább csak a mentális kivetülések eredményének tudható be. És mivel az olyan táblás idézéseket gyakran két ember végzi, így akár tudatosan, akár öntudatlanul, de gondolataik összekapcsolódhatnak, és sok feltett kérdésre önkéntelenül is a másik megadhatja a választ, nem is beszélve arról, hogy saját félelmeik és reményeik gyakran befolyásolják az eredményt. Na de nézzük meg azt is, hogy egyáltalán honnan is ered maga az ójatábla, és hogyan született meg. Egy Charles Kennard nevezetű műtrágya kereskedő üzletembert nem igazán kísérte a jó szerencse, ugyanis az 1880-as évi asszályok nem nagyon vitték előre vállalkozásának szekerét, ráadásul egy kisebb adósságot is felhalmozott. Irodája egy 4 emeletes hotel első emeletén helyezkedett el Chestertownban, és a közvetlen bérlőtársa egy koporsó készítő, egyben temetkezési vállalkozó volt, nevezett E.C. Reiche, akivel igen jó kapcsolatot alakított ki. Abban az időben pedig dübörgött a spiritizmus, ugyanis a polgárháború miatt mindenki a csatában elesett fiával és férjével akart kapcsolatba kerülni. És egészen pontosan 1886 volt az az év, amikor számos újság írt a halottakkal való kapcsolatfelvétel lehetőségéről, ahol különböző médiumok úgynevezett beszélő táblát alkalmaznak a túlvilági kommunikáció érdekében.
Kennard és Reiche összefogott, és egy igen gyümölcsöző piacirést találtak ebben, ugyanis Reiche gyorsan csinált egy pár prototípust, Kennard pedig elindult potenciális befektetőket keresni a sorozatgyártáshoz. Természetesen mindenki elutasította az ötletét, azonban egyszer csak találkozott Elia Bond ügyvéddel, aki azt állította, hogy a showgirlnője, Helen Peters médium, és vele kipróbálja a táblát. Az elmondások szerint a túlvilági kapcsolatfelvétel sikeresen létrejött a tábla használatával, ami egyenes út volt Kennardnak, hogy megkapja a megfelelő tőkét a sorozatgyártáshoz. Az amerikai szabadalmi hivatal be is jegyezte a találmányt, mint társas játékot, és az OIA nevet kapta, ami annyit jelent, sok szerencsét. Kennard nem csak több millió példányt adott el a táblából, de több millió dollárt is kaszált vele. A későbbiekben sajnos rengeteg olyan történet is napvilágra került, ahol az OIA tábla használatát követően elmezavar áldozata lett használója, megszállottság lett túrá rajtuk, amit sok esetben skizofréniával magyaráztak, de annyi biztos, hogy ők életükben már nem hagyták el a pszichiátriát. Olyanról is hallottunk, hogy gyilkosság vagy éppen öngyilkosság történt az OIA szeánsz alatt, vagy olyan furcsa baleset, amit épésszel nem lehetett megmagyarázni. Természetesen helyet kaptak a démoni és a poltergeist jelenségek is, egy-egy ilyen szeánszot követően, és rengeteg film is igen bajósan mutatta be a tábla használatát. Mindezek után én azt javaslom, hogy ne használd az OIA táblát. Viszont nagyon köszönöm, hogy most is velem tartottál. Kérlek, írj egy kommentet egy tudomásodra jutott OIA tábla esetről, vagy akár egy saját tapasztalatról, és hogyha már lájkoltad a videót, akkor kérlek, iratkozz fel a csatornámra, hogy azonnal értesülj a legfrissebb tartalmakról. Jövök legközelebb is egy érdekes témával, addig is puszi nektek, sziasztok, rock and roll!